Szerbusztok, ez itt a Hatásművelet Inspiráció Életvezető YouTube csatorna. Üdvözöllek a csatornán, ez a nyári kiadás, avagy rendhagyó módon most inkább a nyaralásomról fogok beszámolni ebben a videóban, és ezúttal nem egy spirituális vagy egy pszichológiai eszmefuttatást fogsz hallgatni, hanem a nyaralásomról fogok beszámolni ebben a videóban, úgyhogy amennyiben érdekel a nyaralásom így röviden, dióhéjban, mert ugye így a teljesség igénye nélkül próbálom összefoglalni a lényeget belőle. Nagyon érdekes helyszíneken jártam, úgyhogy tarts velem! Megérkeztünk a budapesti repülőtérre, hát természetesen jóval előtte ott voltunk már, és akkor volt időnk enni-inni. Aztán felszállt a repülőgépünk Budapesten, és a szép bárányfelhőkön keresztül el is érkeztünk Bariba. Bari az egy nagyon szép kis tengerparti város, teli van hajócskákkal, turistákkal. Nekik így teljesen természetes, hogy ilyen kicsi házikókban is laknak bizonyos részlegekben a városban. Mondhatom, hogy olyan volt, mint egy ilyen pilgrim, mint egy ilyen zarándokút ez az egész kirándulás, mert rengeteg templomot meglátogattunk, és hát fotókat készítettünk, én néhányba videóztam, és ezeket is így megmutatom ebbe a videóba. Érdekesnek és szépnek találom őket, főleg fényképezni, meg filmezni. Ez Bariba az egyik legnagyobb templom, ez a Szent Miklós templom, ide is bementünk filmezni. Aztán így családostul sétáltunk egy kicsit itt a szuveníres árusok között a kicsi utcákba, és érdekes volt, hogy beengedték ezeket a hangos, büdös motorokat ezekbe a kicsi utcákba, mindig csodálkoztunk, hogy ilyenkor mindenki félreáll, mert jön egy motor. Nagyon-nagyon érdekes volt ez a sok-sok kicsi ilyen villaszerű mini házikó így az út szélén, és ilyen teljesen más az egész környezet, tehát így növényzetileg is teljesen más, mint amit mondjuk megszoktam Nagyváradon, vagy építészetileg is látszik, hogy nem ezek a kommunista tömbházak vannak és így elhanyagolva, hanem így mindegyik úgy nagy része nagyon szépen igényesen kidolgozva, ilyen szó szerint mindegyik tömbháznak van egy egyedi stílusa. Megérkeztünk Tarantóba, ez volt talán a legszebb kilátás, amit láttunk így. És vannak ilyen kicsi ilyen easter egg-ek, így itt-ott található egy ilyen érdekesség. Mint például volt ez a tengerben lévő kőből kirakott sellő, ami érdekesség volt, és úgy voltak ilyen kicsi érdekességek itt-ott. Tehát nem eldugva, csak úgy azért keresni kellett, hogy meglássad. Egyik este ide visszatértünk ehhez a szép várhoz, és mellette, amikor éppen vacsoráztunk, akkor láttuk, ahogy felhúzzák a zászlót. És így próbáltam kreatívan nagyon szép felvételeket készíteni. Hát sajnos az a jellemző a családomra, hogy szaladnak előre, és így egy kicsit nehéz dolgom volt, hogy igényes felvételeket filmezzek, mert ugye rohanni kellett azonnal a következő helyszínre. Így megérkeztünk a Héra templomához. Nagyon érdekes helyszín volt, így ilyen művészettörténelmi szempontból érdekesség, és hát minden ilyen szent helyet, meg egzotikus helyet így kihasználtunk, főleg fotózásokra. Egyik este, amikor megérkeztünk egy tengerparthoz, már piros zászló volt, ami azt jelentette, hogy túl hullámos a tenger és nem javasolt fürdeni, úgyhogy nem fürödtünk végül, viszont lefilmeztem ezt a sirályt, ahogy így a levegőbe, gondolom, hogy vadászott, de így egy helybe lebegett. Láthatjátok, hogy nem megy sehová, csak így lebeg egy helybe a levegőbe, mindjárt hátra zoomolok, és akkor észrevehető, hogy ő csak ott egy helybe repült és lebegett.
Santa Maria del Casale. Volt valami köze a keresztes hadjáratokhoz, meg az inkvizícióhoz, és innen indult valamilyen keresztes hadjárat, ha jól tudom. És annak ellenére, hogy a Google szerint nyitva kellett volna legyen, sajnos be volt zárva, és ebben a templomban mi nem jutottunk be. Sokszor jártunk így a Google-lal, hogy azt mondja, hogy valami nyitva van, és mehetünk, és közben nem volt nyitva, úgyhogy így az a tanulság, hogy érdemes betelefonálni minden helyszínre előre, hogy tényleg nyitva van. Ezen a tengerparton szerencsére nem fújt úgy a szél, tehát itt is fújt egy kicsit, de nem olyan nagyon intenzíven, tehát itt azért kényelmesebben lehetett már fürdeni. Nagyon kellemes sós víz volt, és lehetett húszkálni, hullámok, meg hogy az emberek is úgy jól érezték magukat, és a nagynénémnek az olasz férje, az Oronzó, ő Ostuniba született, ő már nem ott él, hanem Novárába, de ő Ostuniba született, és emiatt mentünk, meglátogattuk Ostunit is, amúgy Ostuni egy nagyon szép domboldalba épített fehér város. Így ott is jellemzőek ezek a sok kicsi utcák, szuvenírárusok, és ahogy a nagynéném férjét Oronzónak hívják, ugyanúgy Oronzóról, hogy egy Oronzó szentről állítottak szobrot itt az Ostuni főterén. Ez az ostuni katedrális, ez egy nagyon szép katedrális volt, így érdemes volt bemenni, kicsit filmeztem ott, meg ugye lehűsülni, mert ilyen 30-33 fok körül volt a hőmérséklet végig. És így ahogy játszottam a fényeléssel, színezéssel utólag, hogy a felvételeket készítettem, rájöttem, hogy sokkal szebben mutatnak a felvételen néha ezek a templomok, mint maga a helyszínen. Habár a helyszínen élmény ott lenni az atmoszféra miatt, a felvételen tényleg úgy ki lehet csalni olyan részleteket, olyan árnyalatokat abból a térből, abból a helyszínből, amiket lehet, hogy a helyszínen nem vennél úgy észre. Itt a szállást így körbefilmeztem, mert nagyon tetszett ez a helyszín, így 3 nagy lakrész volt egy ilyen lakáson belül, és ez a 3 lakrész így egymás mellett volt egy csomó szoba, volt 2 konyha, nagyon vagány volt, hogy lehetett amúgy sütögetni, esteként volt egy ilyen grillsütő, volt egy ilyen kemenceszerű grillsütő, és lehetett sütögetni, volt ilyen nyugágy, ami lehetett pihenni egy kicsit, és este kiültünk, és ottan eszegettünk, és iszogattunk, és úgy beszélgettünk, és ez úgy jó volt. Aztán másnap elmentünk, meglátogattunk még egy pár templomot, ez pont az egyik nagy templomot Mesztapikába.
Matera a sziklába vájt barlangokról lett híres, az UNESCO világörökség részét képező város, ugyanakkor több filmet is forgattak itt. Matera az egyik leggyakrabban filmezett helyszín Olaszországban, és nagyon sok több filmet is forgattak itt, tehát Máté evangéliumát, Dávid királyt, King David 1985, akkor forgattak a Passióhoz is jeleneteket, a Mel Gibsonos Passióhoz, 2004-es film, 2018-as Mária Magdaléna, tehát rengeteg ilyen bibliai történeteket mesélnek el ezek a filmek. Az egyik nemrég itt forgatott film az a No Time to Die, vagy a Nincs idő meghalni. Ez a film 2021-ben volt bemutatva. A rendezője Keri Joji Fukunaga, és az operatőre, aki úgy IMAX-el forgatott itt Materába, az IMAX kamerával, az az Oscar-díjas Linus Sandgren, és ebben a James Bondos filmben Bondot Daniel Craig alakítja. Több helyszínen is forgatták a filmet, mi nem jutottunk el minden egyes forgatási helyszínre, és itt tényleg így nem tudom mennyire adják át a felvételek, de egy ilyen nagyon érdekes hangulatot ad át az egész város. Így sajnálom, hogy nem maradtam ott egy egész napot, mert tényleg úgy nagyon érdekes, és úgy érdemes végig sétálni, végig menni, és lakni nem laknék itt, az az igazság, hogy nem volna kedvem lakni itt hosszú távon, de így meglátogatni így tényleg egy élmény volt. Materán is bementünk egy templomba, ugye édesanyám nagyon szereti ezeket a szent helyeket. Mary templomaként emlegetik, ez egy ilyen rom templom, egy ilyen sziklába van bevájva, és itt nem is engedték, hogy filmezzek, vagy fényképezzek, itt senkinek nem szabadott, viszont ez egy olyan hely volt, hogy úgy érezted, hogy ott így van egy ilyen atmoszféra, egy ilyen szent atmoszféra jellegű dolog. Ebben a városban is így érdekes volt, hogy a kis motorosok meg az autósok ilyen kis mini matchboxokkal ott mászkálnak körülötted. Aztán hazafele úton ez az én ötletem volt, hogy menjünk be a Szent István bazilikába, mert én jártam Pesten 2019-ben, 2022-ben, és nem jutottam be a Szent István bazilikába, csak így elsétáltam mellette, mert ilyen rettenetes, hatalmas sorokat láttam a jegyárusnál. Most szerencsére kifogtuk, hogy nem volt olyan hosszú a sor, tehát körülbelül egy ilyen 15 percet álltunk sorba maximum.
Amúgy a Ghost Protocol Mission Impossible 2011-es filmben látható a Szent István Bazilika, és forgattak itt is több filmet is. Nem akarok hülyeséget mondani, de úgy tudom, hogy a Szent István Bazilika belseje még nem volt filmforgatás helyszíne, de lehet, hogy volt, csak én nem tudok róla.
Körülbelül ez volt a kis kirándulási összefoglaló videóm, köszönöm, hogy megnézted, és ne felejts el feliratkozni, ha még nem iratkoztál fel, mert amúgy ez egy ilyen önfejlesztő, meg személyiségfejlesztő jellegű csatorna, és nagyon sok érdekes eszmefuttatást hallgathatsz meg ebbe a témakörbe, és köszönöm a figyelmeteket, szerbusztok!